Üdvözlöm Önöket, aktuális című magazinunkat látják. Az elmúlt időszakban több fejlesztést végeztek Kondoroson. Sportparkot hoztak létre, kibővítették a bölcsödét, korszerűsítették a belvízelvezető rendszert és utakat újítottak fel. Amint egy 5000 fős település polgármesterével, Ribárszky Péterrel beszélgetek a következő percekben. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm, hogy itt lehetek, és köszönöm a kedves televízió nézőket. Hétfő délelőtt adták át az új sportparkot Kondoroson, ami ugyan már korábban elkészült, az átadóját azonban ma tartották. Hogyan jöhetett létre ez a beruházás? Ezt a sportparkot egészen 2016-ban igényelte az önkormányzat, és azért is mondom, hogy igényelte és nem pályázatot nyújtott be rá, mert a kormányzat 2016-ban indította el a Nemzeti Szabadidős és Egészség Sportpark programot, amelyben jeleztük abbéli szándékunkat, hogy szívesen látnánk Kondoroson egy ilyen sportparkot. Akkor még két helyszín szerepelt a gondolataink között, hogy a városban két helyszínen valósuljon meg egy ilyen sportpark, majd telt múlt az idő, és egészen 4 évet kellett várni arra 2020 júliusáig, hogy megérkezzen a pozitív támogatói döntés arról, hogy akkor igen, nyertünk, és pozitívan bírálták el a mi igényünket. Azonban egyre a két megvalósulási helyszínnel szemben egy helyszínt támogattak, és így valósulhatott meg gyakorlatilag a városunk szívében, a tó szomszédságában, valamint a Betyár kalandjátszótér szomszédságában ez a D-típusú sportpark, amit a mai napon volt szerencsénk átadni ünnepélyesen. Herceg Tamás képviselő úrral, valamint Katus Attila olimpiai, illetve bocsánat, világbajnok sportolóval, és így a kondorosi polgárok használhatják most már. Eddig is használatban volt, de most már ünnepélyesen is átadtuk. Mit jelent a D-típusú kifejezés? A D-típus az a telepített eszközök számát jelenti. Ez egy 150 négyzetméter hasznos alapterületű sportpark, aminek a teljes alapterülete és a teljes felülete esésvédő gumiburkolattal van ellátva, és ezen 16 darab eszköz található, annyit telepítettek, és ez várja a sportolni, aktívan kikapcsolódni vágyó kondorosiakat. Mostanában elég népszerűek ezek a kültéren elhelyezett sporteszközök. Hogyan fogadta maga a lakosság ezeket a fejlesztéseket? Én azt hiszem, és azt gondolom, és tudom, hogy örültek neki a kondorosi polgárok. Ennek van egy pici előélete, ugyanis a turisztikai projektünkből, aminek része volt a tó körüli sétány fejlesztése és a hídnak a megépítése, a turisztikai projektünknek része volt kültéri fitness eszközöknek a telepítése is, amit már erre a helyszínre telepítettünk, tehát egymást kiegészíti ez a két fejlesztés, és a helyszínválasztás azt gondolom, hogy azért lehetett jó, vagy azért lehet sikeres, mert tényleg a város magban helyezkedik el, és így akár a családok aktívan tudnak kikapcsolódni. Lehet a tó körül egy kellemes, nyugodt sétát ejteni, le lehet utána pihenni a tó körüli elhelyezett padokon, de a gyermekek legnagyobb örömére a játszótéren tudnak játszani, és addig, hogyha valamelyik szülő erőt érez magán, akkor szívesen edzhet a most átadott, ünnepélyesen átadott sportparkban eszközeim. Igen, és ott a városi tó, ott a központban az valóban egy olyan helyé vált most már, amit előszeretettel meglátogatnak. Ugye néhány évvel ezelőtt még gyakorlatilag körbe se lehetett sétálni a tavat, eléggé egy nem annyira esztétikus része volt a városnak, most meg szinte mondhatjuk, hogy aki sétálni indul, vagy levegőzni indul, az biztosan, hogy azt a környéket keresi fel. Így igaz, az teljesen átalakult a városnak ezen része, és mondhatom azt, hogy 2014-ben, amikor egy belvízrendezési program keretében ki lett kotorva az a záportározó, ez a tó gyakorlatilag egy záportározó funkciót lát el, és 2014 évet megelőzően, hát sajnos a település központjában egy szégyenfolt volt, mert egy nádassal benőtt terület volt, és ezen belvízrendezési programmal indult el a város központi részének és a tó környezetének fejlesztése. Természetesen
ez nem egy ütemben és nem egy fejlesztés és pályázatra koncentrálódott, hanem itt több ütem és több pályázat, nyertes pályázat eredményeként alakulhatott ki a mostani látkép és helyszín, amit természetesen azért nem titkolt szándékunk, hogy tovább is szeretnénk fejleszteni, mert mi is látjuk benne a potenciát, és mint ahogy említettem, a kondorosi polgárok, vagy akár a kondorosra érkezők, akik a kondorosi csárdába látogatnak, mivel a csárdától ez alig egy-két percnyi sétára található, akik oda ellátogatnak, ők is szívesen pihennek, és a tóparton vagy szívesen sétálják ezt körbe. Kicsit visszatekintve még az időben, tavaly adták át a Családok szigetét, szintén a város közepén található tavon. Családok szigetének nevezték el, ugyanis a Kondorosi Nagycsaládosok Egyesülete a 30 éves fennállását ünnepelte, és ennek kapcsán beszéljünk kicsit arról, hogy sok település küszködik a népesség megtartással, ezzel szemben Kondoroson viszont ugye nagycsaládosok ünnepelhettek, valamint a bölcsőde bővítése volt indokolt. Ön hogyan látja a Kondorost a népesedés tekintetében, milyen tendencia látható az adatokból? Azt kell, hogy mondjam, hogy sajnos a népességfogyás az minket sem kerül el. És ez, én azt szoktam erre mondani, hogy ez nem kondorosi specialitás, és nem a környékbeli településekre jellemző, az országos szinten jellemző, a megyénkre is jellemző, sajnos olyan néptelenedik a megye. Azonban mégis azt kell, hogy mondjuk, hogy ezeket a statisztikai adatokat vizsgálva mégis azért látszanak pozitív elmozdulások mondjuk a gyermekvállalásban. Hisz azt elmondhatjuk még a szomorú tényeknél maradva, hogy a lakosság számunk az csökkenő tendenciát mutat, de azért a fiatal szülők és a fiatalok gyermekvállalási kedve úgy tűnik, hogy elindult egy pozitív irányba, ami természetesen köszönhető a kormányzati család politikai intézkedéseknek, mernek, akarnak gyermeket vállalni a kondorosi, illetve nem csak a kondorosi, hanem úgy unblock a magyar fiatal szülők, és ebbe természetesen beleértve a kondorosi fiatal szülőket is, és ezért, és a kérdésre visszatérve, ezért döntött úgy önkormányzatunk, és természetesen az óvoda vezetéssel szoros összhangban és velük együttműködve, hogy hozzá kell nyúlnunk a bölcsődei ellátáshoz, és fejlesztenünk kell a bölcsődei ellátást, ugyanis a 2011-es évben átadott akkor két csoportszobás bölcsődei épületszárnyunk vagy épületünk, az most már szűknek bizonyul, hisz egy hosszú évek óta egy állandó sorbanállás van a fiatal szülők részéről, mert beszeretnék adni a gyermeküket a bölcsődébe, de sajnos a bölcsődei, illetve az óvoda vezetés nem tudta felvenni, mert nem volt hely. És ezért kapva kaptunk az alkalmon, amikor a terület és településfejlesztési operatív program keretében lehetőségünk nyílt arra, hogy bővítsük a meglévő bölcsödénket, ami azért egy kis fejtörést okozott nekünk, mert annyira be van ékelve a városközpontban az óvodának és a bölcsödének az épületei és az épület együttese, hogy nem tudtuk, hogy milyen irányba és hogyan tudunk bővülni, de hát az építészek és a tervező az megoldott ezt a feladatot, és így építettünk hozzá a meglévő bölcsödénkhez egy külön épületszárnyat, amiben kialakítottunk egy 50 négyzetméter alapterületű új csoportszobát, a hozzátartozó összes kiszolgáló helységgel, teljes belső felszereléssel, hozzátartozó parkolóval, és végül, de nem utolsó sorban, ami azért egy ilyen fejlesztésnél örömmel mondható el, hogy három új munkahelyet is létrehoztunk, és miután ez megvalósult, ez a fejlesztés is ünnepélyesen átadtuk március hónapban, az óvoda vezető, intézmény vezető jelezte felém, hogy igen, nagy az érdeklődés a bölcsödére, tehát úgy tűnik, hogy jó dolgot csináltunk, és hogy lesz gyermek a bölcsödében. Maradva a fejlesztéseknél, de mégis egy kicsit más vizekre elvezve. A környező településeken így Kondoroson is nagy hangsúlyt fektetnek a kerékpárutak és az utak fejlesztésére. Nagy előrelépés például az M44-es gyorsforgalmi út megépülése és ugye Kondoros rácsatlakozása, de ugyanígy például tavaly számoltunk be a kerékpárút hálózatnak a fejlesztéséről. De amire én most fókuszálni szeretnék, az ezektől kicsit eltekintve, az, ami Kondoros belterületén az utak fejlesztésével kapcsolatos, mert hogy ez nem külső pályázatokból, hanem főként
saját költségből valósult meg, közösségi összefogással. Ez azért példaértékű. Mi magunk is úgy tekintünk erre, és én nagyon sok felületen nyilatkoztam már ezzel kapcsolatban, és sokszor elmondtam ismertettem magát a programot, hisz ez egy útépítési program, és én úgy szoktam ezt nevezni, hogy ez egy zászlóshajó projekt, amit elindítottunk és kitaláltunk. Ezt egészen 2015-ben indítottuk útjára ezt a programot, ez egy lakossági útépítési program volt, már múlt időben kell, hogy beszéljek erről, ugyanis ez lezárult, ez a program. De egy picit a miértjéről, hogy miért találtuk ezt ki, és miért volt ez szükséges a városban. Hát 2014-ben az önkormányzati választások után az akkor megalakult képviselőtestület úgy határozott és úgy döntött, hogy első helyre helyezi és prioritásként kezeli az utaknak a kérdését. Persze azt megelőző időszakban, 2014-et megelőzően készült el a teljes város belterületén a szennyvízcsatorna hálózat, a kiépítése, és ezt követően értelemszerűen most már az utakon volt a sor. És azt kell, hogy mondjuk egy szintén szomorú statisztika, hogy 2015-t megelőzően 30% alatt volt a városban a burkolt utak aránya, ami rendkívül alacsony és egy rossz szám. Ez indokolta azt, hogy valamilyen irányba el kell mozdulni, és akkor hirdette meg az önkormányzat a lakosság részére a lakosság összefogásával és lakosság partnerségén alapuló útépítési programot, ami azt jelentette, hogy útépítési együttműködési társulásokat alakítottak az utca polgári és lakói, és egy ilyen együttműködési társulás megalakításakor ők vállalták azt, hogy a rájuk eső lakossági önerő részt befizetik, ami gyakorlatilag úgy nézett ki, hogy egy ilyen szűk egyharmad és bő kétharmad aránya az önkormányzata a bő kétharmadot adta mindehhez. És 2015-ben indult a program, akkor hirdettünk eredményt, és annak az eredményeként büszkén tudok beszámolni, hogy ez több mint 5 évig tartott, 2020 novemberében ért véget a teljes program, és ennek keretében több mint 10,5 kilométer hosszúságú betonutat építettünk, ezt azért is hangsúlyozom ki, mert saját kivitelezésben történt mindez. Az önkormányzat tulajdonában lévő non-profit Kft. Volt ennek az útépítési programnak a teljes kivitelezője. Minden feladatot ők láttak el, az alépítményi munkáktól az utógondozási munkákig. Egyedül vásárolt szolgáltatásként a betonnak a megvásárlását vették igénybe, az összes többi kivitelezési feladatot ők látták el, és így készülhetett el a 10,5 kilométer út, ami több mint 360 millió forintba került, és ebből az önkormányzat több mint 260 millió forintot, és a lakosság pedig közel 100 millió forintot fizetett ebbe. És büszkék vagyunk arra, hogy most már 50% fölött van egy picivel a burkolt utak aránya. Még sokáig tudnánk sorolni, hogy mennyi minden ment végbe az elmúlt években. Volt gazdasági fejlesztés, szociális, infrastruktúrális, szabadidős. Hogyan terveznek a jövőre nézve? Mi az, amiben még fejlődnie kell Kondorosnak? Hát talán itt, ha már a fejlesztésekről beszélünk, akkor itt azért ildomos megjegyeznem és kihasználva a nyilvánosságot, hogy az elmúlt időszakban, pont március vége fele kaptuk meg a pozitív híreket arról, hogy az idei esztendőben benyújtott terület és településfejlesztési operatív program plusz pályázatai nyertesek lettek, és akkor ehhez a beszélgetéshez csatlakozva büszkén és örömmel mondhatom ki, hogy bővítettük a bölcsödénket az idei esztendőben, amit átadtunk, és a Top Plus-ban pedig 200 millió forintot nyert az önkormányzat az óvoda fejlesztésére, hisz azok a bölcsis gyermekek egyszer meg fognak nőni, és egyszer gyorsan felnőnek, és utána nekik óvodában a helyük, és mivel az óvi férőhelye is korlátos, ezért az óvodához hozzá kell nyúlnunk, ezért az óvodát is bővítjük. De mondhatom azt, hogy ha már közlekedési infrastruktúráról is beszélgettünk, hogy büszkén mondhatom, hogy több mint 330 millió forintot nyertünk el a kerékpárút hálózat továbbfejlesztésére, 70 millió forint értékben energetikai projektet fogunk megvalósítani, és 120 millió forintból pedig továbbfejlesztjük a belterületi belvízvédelmi rendszerünket.
és akkor még egy nagy levegőt veszek, és ha már nálam a szó, akkor tovább tudnám folytatni, hogy a Magyar Falu program pályázatai is nyertesek, így a tovább folytatjuk a temetői úthálózatunk bővítését, de járdaépítésre is fókuszálunk, hisz nem csak az úton van a fókusz, hanem a járdákkal is foglalkoznunk kell. Továbbá egy mobil garázs beszerzését tervezzük a KFT-nk telephelyére, és a Magyar Falu programból is a meglévő szilárdburkolatú úthálózatunkat fogjuk fejleszteni. Tehát sorolhatnám még, hála Istennek, hosszasan és büszkén, úgyhogy az elkövetkezendő időszak is munkás és feladatokkal lesz teli a mind, jó magam, mind a kollégáim számára. Sok erőt kívánok az település előtt álló feladatokhoz, további sikereket kívánok. Ribárszky Péternek köszönöm a beszélgetést. Én köszönöm, hogy itt lettem. Ez volt az Aktuális, holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk magazinunkkal. Maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!